Üdv mindenkinek, nagyon nagy szeretettel köszöntünk újra mindenkit a Lap Timingban, innen a Balaton Parkról, nem innen, hanem majd a körök lesznek onnan, ugye pontosan tudjátok, hogy külön vesszük fel ezeket az adásokat, de ahogy már egy hónappal ezelőtt is láthattátok, lesz ebben az adásban is nagyon menő kis telemetria, és a fiúk azonnal intenzíven fognak a körök végén értékelni. Most egy olyan autót, ami egyébként volt már nálunk Kakucson, és imádtuk is, meglepőt is ment. Kíváncsi vagyok, hogy itt mit fog tudni, ez egy tuningolt TTRS, amit egy nagyon kedves nézőnk hozott. Ismét, most a Balatonra már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Jani, egy hónappal ezelőtt a Golf kapcsán említetted már, még nem mondtuk ide spoilerként, hogy lesznek majd itt agyonhúzott autók, és na hát ez a TTRS, ez egy agyonhúzott autó. Igazániból elolvastam azt, amit a kedves tulaj leírt róla, de nem volt kedvem bemásolni ide a kis listámba. Tehát ez egy ilyen NKH gyanús TTRS, de nagyon jó volt megcsinálva, és nagyon szerettétek a Kakucsi körön is. Hogyan vártad ezen a pályán? Én nagyon. De egyébként még őrá sem mondanám, hogy agyon tuningolt, mert maga a motor része nem agyon tuningolt. Lesz majd olyan, ami a motorikusan gyakorlatilag felszáll az űrbe, és onnan majd vissza kell valahogy szorítani. Amúgy az egész autó ugye már Kakucson is bizonyította, hogy gyakorlatilag kevés dologban hasonlít egy széria TTRS-re, mert mindenki van benne cserébe, de tényleg futóműben minden, a fék is ugye komoly fék van rajta, a motor és azért kapott, mert ugye a gyári 400-ból kb. 500 lett, és hát akarat is van benne, ezt már szerintem Kakucson is elmondtuk, hogy ugye maga a DSG szoftver is újra van programozva, sőt ugye az ESP-t is újra programozták, Kakucson emiatt volt állítólag ugye az egyik féktávon nagyon akart megállni. Úgyhogy tényleg az autó minden téren gyakorlatilag javítva volt, és mivel Kakucson igazából ez az őrült tudása nem annyira domborodott ki, én kíváncsi voltam, hogy itt azért az egyenesekben van lehetősége ugye a bődöletes motorerőt kicsit kitombolni magából, úgyhogy kíváncsi voltam, hogy mit fog tudni, és hát haladt. Mindig szoktátok kérdezni, ezen Nankang AR1-es gumik voltak, ami ugye nagyon segít. Csabi, azzal fordulnék át hozzád, hogy a tulaj mesélte, hogy nagyon sokat tett azért, hogy ez a kocsi könnyű legyen, mozgékony, és alapvetően úgy jött a Balatonra, hogy ő szeretné a legjobb időt megközelíteni. Ezen mi azért egy picit előre csodálkoztunk, hogy azért a GT3-nak az idejét te hogy vártad? Hát ugye a Kakucsról már tényleg jó emlékünk volt olyan szempontból az autóról, hogy tudtuk, hogy ez nem csak úgy össze van dobálva, hanem alaposan utána nézett a tulaj, hogy mit szeretne és miért szeretne, és eleve azért választotta ezt az autót is, mert ilyen jó tuning alapnak gondolja, vagy gondolta, és tényleg úgy nyúlt hozzá. Ezzel együtt én mindig azért, ha valaki azt mondja, hogy hát a GT3-at szeretné megvenni, azt úgy kékért befogadom. Nem motorerőben, mert abban meg lehet könnyedén, hanem így összteljesítményben azért ez már sokszor igazolódott, hogy bármilyen autót azért nagyon sokáig kell reszelgetni, hogy jobb legyen, mint az szerintem. De azt el tudom fogadni, hogy ez egy jó cél tud neki lenni. Persze mindig jönnek a sztorik, hogy mert nyílt napon így megy, meg nyílt napon úgy megy, meg azt megelőztem, meg amaz, de hát általában azért be kell vallani, hogy egy nyílt napon, és senkit nem túl vagy lebecsülve, de jellemzően nem az autók határozzák meg a köridő határokat, hanem a pilóták képessége. Ezt nem azt mondom, hogy mindenki béna, csak azt mondom, hogy egy gyengébb autóval is van, aki sokkal jobbat megy, mint mondjuk adott esetben egy jó autóval is van, aki csak éppen pilickázik. Szóval ez önmagában még nem határozza meg, de kíváncsi voltam, hogy fog működni. Ugye Kakucson nekem az rém lett, hogy ott azért a futómű ebbe az autóba ilyen ránézésre és ilyen nagyon minimál dőlésekkel van állítva, mint hogyha ilyen gyorsulós autó lenne, és hát az a gyors kanyarokban ritkán működik jól, úgyhogy emiatt azért aggódtam, de attól függetlenül hát majd meglátjuk, úgyhogy...
A kedvenc történetem még a tulajról, mielőtt megnézzük az első kört, hogy ugye meg szoktuk kérdezni, hogy a család hogy állt hozzá, és mondta, hogy nagyon jól álltak hozzá, mert nem merte elmondani, majd amikor kiderült, akkor vihette a feleségét egy wellness hétvégére, hogy ezt sikerült bevásárolnia, meg egyébként azt mondja, hogy minden egyes komolyabb, látványosabb tuningolás után is kell egy wellness hétvége, mert annyira nem nézik otthon jó szemmel. Na de ezeket a vicceket... Egyébként ez belefér szerintem. Ez jó, nem? Tehát Hát meg 400-ról 500, egy wellness. az a baj, hogy a tuningok szerintem sokkal drágábbak, mint a wellness Az hétvége, biztos. tehát legalább nem arányosan van, hogy... Én azért vicces egyébként, mert tudom is, hogy hol lakik ez az autó, mert szoktam arra fele futkosni, és mindig az utcán megnézem, itthon van az akár kicsoda. Ezt vezettem már. Sőt, fogom is jövő héten. Na ennyi poén után akkor nézzük meg, hogy Csabi mit művelt a kocsival. Egyenesen nagyon megy. Itt volt egy kis beletorpanás, hiába léptem vissza a 6-os kijáratánál, nem húzott. Na milyen az élmény? Megy a hangja? Megy. Tessék, megy a hangja? Megy a hangja. Ja, az én hangom. Az megy, sőt, amikor befejeztem a kört, akkor mondtam is még egy-két infót majd, hogy Igen, telefonszámok, tudjuk, ilyesmi. telefonszám, ilyesmi. Nem, egyenesen nagyon jól elindul. Egyszer torpan csak bele valamiért, de egyébként nagyon jó ment. A fék az is jó erős volt. Nincsen Szemiszlik? Szemiszlik, van tapadása. Éri a forintot. Igen, jó. Olyat rajtoltál, hogy itt azért többeknek köztük, nekem is könyvbe lábadt a szemem, hogy ugye Igen, azért- főleg az elején, utána egy picit azért Aha, úgy de a csillapodik, megmozdulás de az- az nagyon agresszív. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Mondom az értéket. Ami az első és nagyon izgalmas, az a 235 km/h szakítási sebesség, ami közel van a GT3 RS-hez, mert az 238 volt. Akkor egy picit ott megriadtunk, amikor azt először kimondtuk, hogy közel 240-nel mentél. sima GT3 Bocsánat, csak GT3 volt, igen. Hogy közel 240-nel mentél, de ugye 38 és 35 között minimális a különbség. Az időeredmény az nem tudta megközelíteni, abban azért le van maradva, de ez az 1.35-673, amit autóztál, azért az a második legjobb időnk, és ami nagyon izgalmas, hogy jobb, már a te időd is jobb bőven, mint az M3 Touring, amit annó nagyon-nagyon dicsértünk. Tempóban is jobb volt, meg időben is jobb volt. Jó, hát azért személyszék gumi, meg hiába Persze. 500-500 lóerő, azért az egy kombi, ez meg egy kupé. Sokkal utcai volt az M3 Touring, ezt én aláírom, csak persze. nekem azért, amikor hasonlítottam a listát, az igen meglepő Azért egy eredmény. mérföldkő, mert azt viszont nagyon jónak éreztük, Így van. sőt a mai napig szerintem.
Igen, úgyhogy az autó az itt is szerintem bizonyított. Amitől tartottam, hogy a kanyarokban nem mindig úgy kanyarodik, ahogy én azt szeretném, ez itt is visszaköszön, ez igaz, de egyébként nagyon jó élmény volt vele menni. Én, ahogy megnéztem a körödet, pont ezt láttam, hogy az első pár kanyarban elég komolyan küzdöttél a fordulással, viszont amit Jani említett, hogy a DSG is át van programozva, nagyon jó váltásidők voltak, viszont az összes gyors féktávon azt látom, hogy szenvedsz, hogy megtaláld a tapadást. Az miért lehetett? Hát ugye ennek többféle dolog is lehet, ez lehet futóműállítás, lehet guminyomás, lehet gumihőmérséklet, akár a dőléssel is összefügghet, bár az inkább akkor lenne, ha túl nagy, de az itt nem állt fönn. Szóval, hogy ennek sok oka lehet, de ugye futómű állítással is lehetne ezt kompenzálni, de sok tuning autónál előfordul, és ezt már nagyon komoly tuning autóknál is tapasztaltam, hogy féktávon nem stabil az autó, hanem mozgós. Ez igazándiból egy bizonyos szinten nem zavaró, hogyha az ember ezt megszokja, de nyilvánvalóan van az a szint, amikor már valakit el tud ezt bizonytalanítani, hiszen egy kanyart megkezdeni sokkal jobb stabil autóval, mint eleve egy ilyen izgő-mozgó autóval, tehát féktávon azért nem lenne baj, hogyha ez jobban stabilabb lenne, effektív. Akkor nézzük meg, hogy János tudott egy gyorsabbat autózni, és már is jövünk vissza. Jánosom, te úgy nyerted meg a reggelt, vagy a délelőttöt, hogy erősödsz folyamatosan. Ja. Most lett slicked meg egy kicsit még erősebb. A te rajtod is eszeveszett, jó volt nézni. Milyen a kör? Igen, érdekes egyébként, hogy ahogy megindul, az nagyon ijesztő, és utána egy belelassul. Igen. Tehát, hogy olyan furcsán adja le a teljesítményét. Nagyon jó a tapadás, de nekem a végére már elkezdte az elejét kenegetni. Aha. Tehát, hogy úgy... Pedig ugye neked is állított a guminyomás még egyszer. Igen, de hogy valahogy ugye ortolós lett a legvége, pedig próbáltam már minden gázzal, mindennel. Valószínűleg nekem ez a fajta slick, mert ugye a kakucson sem annyira szerettem, hogy nem fekszik. Tehát az én ilyen durva vezetésemhez valószínűleg nem fekszik. Én a merevebb oldalfalut sokkal jobban szeretem. Úgyhogy amúgy félelmetes a kocsi, meg sebességre meg volt a GT3 RS, vagy Konkrétan? GT3. Hát majd meglátjuk, mert azt mondta a tulaj, hogy kisebb átmérője a kerék, úgyhogy csal az óra, de majd a GPS-ből meglátjuk. Igen, meglátjuk. De egyenesben nagyon megy, Nagyon mert megy. a hátsó egyenesben is, majd a tribün mögöttibe is láttam, hogy azért tehát ez ilyen GT3-as szinteket tud egyenesbe. Egyébként, ha jól tudom, a tulajnak a GT3-as a target ám, tehát hogy ő azt lőtte be magának célnak. Úgyhogy Szerintem nagyon kíváncsi gumira vagyok. jobb van rajta, mint azon a Igen. GT3-on volt. Igen, Kanyarsebességben nem éreztem, hogy többet tudna. Meg így, hogy a végén eltologatta, szerintem a GT3-val mélyebbről tudtam kigyorsítani, mert az hátsó kerekes volt. Nagyon kíváncsi vagyok az időre, mindjárt mondjuk. Az idő eredmény 2/10 gyorsabb, tehát 1:35.428. Ami érdekes, hogy a végsebesség, tehát a maximális sebesség viszont lassabb 3 km/h-val, tehát 2:32.
és a szektorok úgy alakulnak, hogy majdnem a teljes előnyödet az első szektorban szerezted meg, ahol még Csabi nagyon szenvedett a kormányzással. Tehát a második szektorotok, ami ugye jóval hosszabb, mert az 53 másodperces, abban fél tized sincs kettőtök között, és hát nyilván az, hogy 2/10 autóztok, az mutatja azt, hogy azért amit lehetett most, azt le tudtátok tenni a talajra. Nálad azt vettem észre, hogy meglepő módon és szokatlanul fújtattál, hogy ez meleg, vagy a harc azért, hogy dolgozni kellett. Kíváncsi vagyok, hogy mire emlékszel, hogy értékelsz. Igazából nagyon melegen volt valamiért, ott kezdődött el egyébként később más autókban is, tehát az egész nap ugye nagyon meleg volt, és nagyon-nagyon melegen volt, tehát később volt is, hogy rosszul voltam kb. De szerintem az, hogy Csabi lassabb volt az első szektorban, valószínűleg a semi-slicket még nem annyira sikerült megmelegíteni, és nekem már ilyen pont. Én mentem először. Igen. És ugye egy kört megyünk, az alatt nem biztos, hogy a semi-slick pont tökéletes. És nekem meg ugye, mivel előtte meg volt a golfos tapasztalat, én utána beleültem egy tök meleg, üzemmeleg, semi-slickes autóba, tehát én végig azt éreztem, hogy úgy nem komfortos nekem az egész, azon kívül, hogy egyenesben tényleg marhára megy az autó, utána a tulajnak is mondtam, hogy én ezzel a gumival sem tudok úgy igazából bűrőre jutni. Ugyanezen, mikor beszéltetek, hogy féktávon, és azt éreztem, hogy olyan furcsán mászkál az autó, tehát nem az, amikor így jó ráhibbálod, és akkor majd lesz valami, hanem olyan furcsa az egész, és a kanyaríveken is, hogy nem éreztem azt, hogy mindenhol pontosan tudnék bekanyarodni, ezért egy csomó helyen nem padlóztam le ott, ahol gondoltam, hogy le kéne. Mert ott is inkább a vége fele már azt tudtam is, hogy az utolsó kanyar rossz, hogy én kifejezetten ortolós lett az egész. És az utolsó egyenesen már ilyen nagyon furcsán kanyarodtam ki. Egyszer meg is torpant az autó. Azt föl is írtam magamnak, hogy az 5-ös, 6-os kijáratánál a váltásodnál megtorpant, és utána lekésel a 7-esről, ami ugye egy padlógázas kanyar lenne, és ott rendesen tartott gázzal, meg hallom, hogy tolja az elejét, és hogy el kell veszegetni a gázt. Tehát, hogy a vége fele már ilyen bénázás volt inkább, mint gyorskör. Furcsa volt, mert főleg a semi-stickkel nem ezt várnád, hogy 2 kör után gyakorlatilag a vége fele már így gyakorlatilag nem tudsz rendesen, normálisan menni vele. Mondom, igazából annyi maradt meg, hogy továbbra is nagyon erős, meg gyorsulásra szerintem marha jó, de ezzel a gumival, meg ezzel a futóműbeállítással szerintem képtelenség vele nagyon gyorsan menni. Legalábbis úgy, hogy 2 kört akár egymás után. Igen. Tehát, hogy egy körre még lehet, hogy jó, de tényleg az, hogy nekem a kör közben érződött, hogy hol vesztem el a gumit. Tehát, hogy így szépen lassan, és akkor ugye annak függvényében próbáltam ott bénázni még, hogy valami legyen, de igen, tehát ott a hátsó kigyorsítás is, már én is nézegettem az órát, és már láttam, hogy azért nem az az érték lesz a kocsi erejéhez képest, amivel befutok, amit én számítottam. Úgyhogy egy ilyen felemás érzés lett, be kell valljam őszintén, utána egy másik tulaj mondta, hogy légy szíves, nem mondjam már a Audi tulajnak, hogy én a Golfban sokkal jobban éreztem magamat. Tehát, hogy az egy ilyen kellemes volt, munka nélkül, nagyon gyorsan tudtál menni, még ebben meg tényleg az volt, hogy már vége küszködés volt, hogy gyorsan tudjak menni. A sebességre visszatérve még egy kérdés, Csabi, ugye nézegettem a telemetria miatt, hogy már a célénes végén is eléred a 200-at, mindketten nyilván, az 5-ös féktávján is bőven, és ugye ezért ez a 2.35 engem megint egy kicsit így megfog, hiszen amikor a Porsche-nál beszéltünk a 38-ról, akkor az extrémen kiugró eredmény volt a korábbi, meg az azóta ment autókhoz képest. Nekem az, hogy egy TTRS-sel is lehet 35-öt menni ott, az egy picit olyan, hogy akkor még valószínűleg bőven van följebb, hogy majd mik lesz. Sajnos. Van. Nem is sokára. Van? Tudnék róla beszélni. Lesz. Úgy látszik, nem akarnak spoilerezni. De egyébként ott lelátó az 6-os, 5-ös, 6-os? 5-ös, 6-os. Igen. Tehát ott 210 körül mentünk. Igen. Ott simán. Mondom, pont eléritek a 200-at a féktávon a rajtból. Igen, hátul 210, visszafele meg a jóisten. Tehát, Igen. hogy, Hát lehet, hogy lesz olyan autó, ami még egy picit erősebb, és pokoliabb megy. igen. Hát sőt, 2 is lesz. Én láttam az egyik telemetriát, mert megnéztem, mert annyira zavart, és... Hát az érzés Mindig csak egy pár hónapot kell várjatok erre, hiszen mint tudjátok, a következő héten majd Kakucs, és egy hónap múlva Nincs lesz. olyan Még egy dolgot hadd Igen, mondjak főnök. el, nem tudom, hogy most ment telemetria, hogy ha véletlen valamelyik adásban nem lesz telemetria, az azért van, mert az új csoda telemetriánk nem mindegyik kört vette fel. Ebbe lesz, mert ebben a résznavigátorban. Igen. Tehát, hogy ugye De mivel nem, egymásra... egyébként pont ennek az autónak a tulajától ő adott egy telemetriát, hogy próbáljuk ki, és próbáltuk, és tök jó, meg mobillal jól működik, csak az ott nem volt teljesen szinkronban a rendszerrel.
Úgyhogy... De pont nála a TTRS-ben a résznavigátor volt, úgyhogy itt Igen. Csak hogy majd későbbi részekre, mielőtt még mindenki elkezd. Tehát sajnos az új telemetria az még valamiért ilyen furcsa dolog. Még nekünk is tanulnunk kell. Igen. Ezek voltunk mára, jövő héten Kakucs, tartsatok majd akkor is velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, és akkor egy hónap múlva pedig majd újra Balaton. Sziasztok! A következő adásban megpróbáljuk kideríteni, hogy mennyit számít a súly, hiszen itt lesz velünk egy Tourneo Custom, amit telepakolunk majd Csabin kívül emberekkel is, de hogy érdekes autó is legyen, illetve az is érdekes lesz, de hogy még egy érdekes autó is legyen, lesz itt velünk egy közel 30 éves Z3-as BMW. Tartsatok velünk! Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.